Horváth Emese óvónő és kislánya Anna a vendégeim. Köszönöm szépen, hogy eljöttek. Köszönjük a meghívást. Örülök, Anna, hogy te is elfogadtad a meghívásunkat, hiszen megtudtuk, hogy részt vettél te is családoddal együtt a maratonon a múlt hétvégén. Mesélj erről, hogy most első alkalommal próbáltátok ki? Nem, ez a második alkalom, hogy voltunk. És miért döntöttetek úgy, hogy elmentek? Mert az első is nagyon izgalmas volt, és nagyon szerettük volna, hogy még egyszer lefussuk azt a nagy távot, amiről majd mindjárt elmeséled, hogy milyen volt egyáltalán leszaladni azt a nagy távot. Óvónő, ez ilyen egyértelmű az ön családjában, hogyha van egy ilyen jellegű rendezvény, akkor hajrá, fussunk neki mi is. Hát tulajdonképpen ezt egy barátnőmnek köszönhetem, aki a lelke ennek a rendezvénynek, olyan értelemben, hogy ő tudósított minket, ő világosított fel és toborozta össze a társaságot, osztálytársakat, szüleiket, és mi a jó kis csapat összegyűltünk, úgyhogy a hangulat az megvolt. És akkor a teljes család részt vette a maraton. A tavaly még nem, de az idén már igen, mind négyen. Tehát van még egy fiú testvéred, ha én jól értettem. Igen. És édesapád is ott volt. Igen. És ilyenkor hogyan készül a család erre a megmérettetésre? Vagy úgy is jó, hogyha utolsó pillanatban belefog valaki? Hát nem a legjobb, mert azt utólag érzed meg, hogyha nem készültél fel. Nálunk a férjem volt egy kicsit öntudatosabb, és ő szaladt előtte. Mi nem, hát éreztük is ezt utólag, de már csak a hangulat kedvéért, meg az egész rendezvénynek a mámora hangulata, az megérte, hogy ott legyél, a bátorítások, a szurkolók, nagyon jó érzés volt. Ezt hallottuk a legtöbb visszajelzésből, hogy nagyon jó volt ott lenni, és együtt örülni Kiki teljesítményének. Egyébként milyen kategóriában futottak? Hát Anna még a gyerekekkel a 2 kilométeres távon, és mi hárman, a fiam, férjem és én, mi a 6 kilométeresen. Amit az idén valamiért lecsíptek, úgyhogy valamivel rövidebb volt, de az élmény az megvolt, ez a lényeg. Anna, és milyen volt ez a 2 kilométer? Hát elején egy kicsit fárasztó volt, mikor elkezdtem, de utána belejöttem és mentem. Úgy tudom, hogy van egy olyan pont, és tapasztaltam is, meg mások is mondják, egy olyan holt pont, amikor az ember úgy érzi, hogy na most már nem fogja tovább bírni, de hogyha azon túljut, aztán igen, simábban lehet szaladni. Voltak-e ott barátaid, ismerőseid, akikkel? Nagyon sokan voltak. Igen? Na hát annál nagyobb volt a jókedv, akkor a lendület, ugye? Igen, bátorítás. És meséld el, hogy hol kellett végig szaladnotok. Hát kifutottunk a stadionból, és a sétatéren átfutottunk, így körbefutottuk a sétatért. És menet közben volt, aki lemaradt, mindenki kitartott a végéig, vagy hát, ezért volt, aki feladta? Kitartottak, csak mondjuk volt, aki elfáradt, és akkor inkább sétáltak, és utána elkezdtek neki futni. De mindenki a végül is célba jutott. Igen. Ez volt a lényeg. Sportolsz-e egyébként? Valamilyen sportot űzöl el rendszeresen, akár iskolai keretek között, akár máshol? Úszom. Úszol. Ezt szereted a leginkább? Igen, ezt is szeretem. Ezt is? És még mit? Szeretek tollasozni, szeretek görkorizni, rollerezni, röplabdázni. Nagyon sok mindent felsoroltál. Ezeket mikor tanultad meg? Hát a tollasozást azt nemrég tanultam meg, a röplabdázást azt már rég tanultam, a rollerezést azt a 9 éves születésnapomra kaptam, és azóta tudok rollerezni, a görkorit a 10 éves születésnapomra kaptam, és azóta tudok görkorizni. És röplabdázni hol szoktál? Röplabdázni a testvéremmel, apukámmal vagy a barátnőimmel. Tehát ezt is inkább családi körben. Igen. És egyébként szépen énekelsz és hangszeren is játszasz, igen, mert elárultad adás előtt, hogy zeneiskolába jársz. Anyuka, a felnőttek maratonját hogy érte meg? Hát fizikailag nehezebben, de szellemileg most már jobban. A tavalyi év az
az egy kicsit nehezebb volt, az idei már mondható könnyebb, és talán ez biztat arra, hogy legközelebb is. És igyekszünk beiktatni a mindennapjainkba, vagy legalább a hétköznapjainkba is olykor-olykor, amennyire az időnk megengedi, mert sajnos az a... Mert ez a nagy kérdés, a legtöbben tudjuk, hogy ezt kellene csinálni, nagyon is tisztában vagyunk azzal, hogy mit jelent az egészséges életvitel, csak éppen nagyon gyakran nem teszünk érte valamit, hogy ez bekövetkezzen. De amint kiderült Annának a válaszaiból is, hogy ő születésnapi ajándékként is rollert kap, vagy görkorit, azt jelenti, hogy ezt tudatosan növelik a családban. Igen, igen, igyekszünk, és hát elsősorban az ők érdeklődési körüket veszük figyelembe. Előzőleg biciklit kapott, amit mondjuk már lehet elfelejtett, de azt is. És a lényeg az, hogy tudatosítjuk benne, hogy bennük, hogy minél többet a levegőn, a szabad levegőn töltsenek mozgásban. Ezért, hogyha nem is feltétlenül sportolnak, igyekszünk kirándulni és kint lenni a szabadban. És akkor azáltal a mozgás, a kikapcsolódás az mind egyben megvan. És ugye a példamutatás a legjobb módja annak, hogy valamit átadjunk a gyerekeknek, úgyhogy ez kitűnő. Ön mikor tudatosult önben az, hogy ezt így kell csinálni, és hogyha át akarja adni a gyerekeinek, akkor ezt közösen kell, hogy műveljék? Hát én egy olyan családba születtem bele, ahol a természetjárás, a természet szeretete az megvolt. Édesapám barlangász volt, és én ebben nőttem fel. Velük irándultam, picikorom óta sátorban aludtunk, vonattal utaztunk, nem volt más szállítási eszközünk, tehát nem volt autónk, ezért nagyon sokat gyalogoltunk, sétáltunk, túráztunk, és valahogy ezt próbáljuk nekik is továbbadni, ha mondhatnám azt, hogy kevesebbet sajnos tudunk ebből biztosítani, mert most már egy kicsit változott a világ, és... És olyan a programunk, hogy olyan... nehezebb összehozni. Akartam jelezni, hogy a háttérben kivetített fényképek végén talán az utolsó kép az a fehér-fekete felvétel, amely gyerekkorában mutatja az édesapja mellett, visszatérve arra, amit az imént mesélt. És akkor itt volt ez a maraton. Van-e más lehetőség, amikor így családostól az ember elmehet és részt vesz egy megmérettetésen? Vagy egyáltalán egy olyan rendezvényen, amely kint zajlik a szabadban, és a család minden tagja bevonható? Igen, habár mi nem vettünk részt, de barátaink, és igazán kiemelném ezt a lehetőséget, hogy a tájfutás, tájékozódás és a tájékozódási versenyek, de ezt megrendezik amatőröknek is, kezdőknek, meg egyáltalán ízelítőnek azok számára, akik ezt meg szeretnék próbálni. És ezt úgy benne a városban, mint a külvárosban, az erdőben, ugye hát Kolozsvárnak minden szegletét ugye ki lehet használni, és itt vannak az erdők, amit ugye rendelkezésünkre állnak. Itt éppen a háttérben látom egy sziklamászás, de láttam, hogy ijászkodás is ott volt a képsorok mellett, tehát hogy ezt is kipróbálták a gyerekek, és lehet, hogy a teljes család. Ugye a barlangászathoz a kötéltechnika, a kötélmászás is, sziklamászás is hozzátartozik, ezért a minden évben megrendezett táborokban is részt veszünk. Az amatőr barlangászkör tagja a férjem, és az ő tagja volt hát édesapám, akkor. Úgyhogy ez teljes egyetértés zajlik a családban ezek szerint. Igen, így van, és akkor a gyerekek itt meg tudják próbálni ezeket a dolgokat, és mindenből egy-egy kicsit megkóstolnak. Nagyon kevés időnk van, még egy perc körül a beszélgetésből. Nagyon röviden arról, hogy ön óvónő is, ezt hogy próbálja akkor az óvodában összegyűlt gyereksereknek átadni? Hát az óvodában nélkülözhetetlen a mozgás. Tehát a gyermeknek létfontosságú az, hogy mozoghasson, és ezt úgy a tevékenységeinkben, a gyerekjátékokban bevezetjük, azon kívül a szabadjátékok, és hál' Istennek olyan óvodában dolgozom, ahol az udvar az egy mesés hely számunkra, zöld övezettel. Ezen kívül a választott tevékenység is gyógytorna,
vagy pontosabban mozgásfejlesztés, amit szakemberek végeznek hetente egyszer egy órában. Tehát ezzel is próbáljuk a gyerekeknek a mozgásigényét kielégíteni, vagy esetleg javítani. És akkor nem csak a saját gyerekeinek, hanem pedagógusként mindenki a csoportjába járóknak is ezt átadja. Annak közeledik a húsvét. Mitől húsvét neked a húsvét? Mi a szép ebben az ünnepben számodra? Nagyon röviden válaszolj, légy szíves. Hát, ahogy festünk tojást. A tojásfestés. Igen. Biztos ezt nagyon sokan így gondolják. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Én is köszönöm.